üdvözlök mindenkit, Necroclean vagyok, jöjjön Umbrance Arena. Igen, igen, tudom, megígértem, hogy ezt live-ban fogjuk letesztelni együtt, de hát közben jött a nyár, aztán elmaradt a live. De lesz live, ott más umbralokat fogunk letesztelni, no para. De addig is úgy voltam vele, hogy nem szeretném, hogyha nagyot csalódnátok, így inkább elhoztam nektek videóban. És aki követte mostanában ugye az Umbrance sorozatomat, azt tudhatta, hogy... Ott Moton teszteltem le azokat az adott Warframe-eket bizonyos körülmények között, vagy feltételek között, de itt most úgy döntöttem, egyrészt azért is, hogy megmutassam, micsoda különbség tud lenni Mot és egy rendes Survivor között, időben és túlélésben és sebzésben és a többi. Úgy döntöttem, hogy szerint elviszem Uranus Ophéliára, mert hogy hashtag Polymer Bundle-re van szükségem című történet, úgyhogy, de viszont úgy, hogy becsülettel felkészülök, és nekivágok a csatára, úgyhogy volt nálam Lifestrike-os kard, volt nálam élettöltős tenó, és voltak nálam természetesen a kis favorit fegyverek, és úgy döntöttem, hogy na aztán megyek, és nekivágok, és meglátjuk, hogy hogy alakul, és bakker. Persze mielőtt még nagyon belevágnék a magyarázásba, azt el kell mondjam, hogy voltam vele Void Moton is, ott 48. percen már insta-killeltek, úgyhogy kénytelen voltam kijönni, viszont azt tudtam, hogy amit összeállítottam, ha Moton addig kibírja, az akkor azt jelenti, hogy egy bármelyik másik survivalon nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jól fog helyt állni, és most, hogy őszintén nagyon nehéz megmutatni nektek, mely pillanatait mutassam meg a gameplaynek, mert a vége az már röhelyes volt, tehát eljutottam arra a szintre, a Sarinnal, és valószínűleg benne is hagyom, mert úgy érdemes megnézni. Te eljutottam arra szintre a Sarinnal, hogy már egyhiteltek a mobok, hogyha nagyon nem voltam észnél, és a karrierem meghalt, nem tudtam lőszert gyűjteni, kifogytam a lőszerből, és már csak a Lifestrike-os kard volt nálam. Na most, viszont az kevésnek bizonyult már azon a szinten, mivel egy max két hiteltek, és egyszerűen életöltésre nem bírtam. Úgyhogy inkább elkezdtem kergetőzni a mobokkal, miközben rájuk osztottam az egyes képességet, és mindezt úgy, hogy már csak az életem volt, és hogyha ott meghaltam volna, akkor az egész kört buktam volna, mindent elbuktam volna, és egyszerűen amit a Sarinnal le lehetett ott művelni, az röhelyes volt, és az volt még a röhelyes, ugye, hogy nagyon kevés enemy jött, mert lassan ölte őket ugye az egyes folyamatosan, de az utolsó 5-6 percet még így is bent tudtam tölteni abban a rohadt játékban, mert úgy osztotta a live supportokat, meg azért a Sarin úgy megölte őket, és komolyan mondom, hogyha nem lennének live supportok, vagy nem kéne semmit elkapcsolni egy Survivoron, akkor hogyha jó a menekülőkéd, akkor a Sarin a megesetek kurva végtelenségig be lehetne maradni, szépen felsztekkel az egyes képessége, és így egyszerűen mi a franc. De így vicces volt, tehát behagyom ezt az utolsó részt itt teljes egészében, és csak úgy érdemes megnézni, tehát már nem mertem az enemy közelébe érni, mert tudtam, hogy egyet ütnek, egy erősebb ellenfél, egy bombard, egy heavy gunner, valami eltalál, akkor ott vége lesz a partinak, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon komolyra sikeredem. A következő kérdés az ugye igazából az, hogy megéri-e, hogy legyártsa egy ilyen Umbrance Arenát, hiszen nagyon jó Survivor Arenákat lehet csinálni Umbral modok nélkül is, és úgy mitől éri meg ez jobban, mint azok, és őszinte legyek, nem tudom. Mert az igazság az, hogy eleve a Sarin túl sokszor nem viszem egy Survivorre, viszont azt tudom, hogy a Survivor buildek, amik általában vannak, ugyebár az Augment moddal berakva, azok jók és erősek, és eleve sokáig bírják. Ami miatt mellett tudnék szólni, hogy ez megéri, esetleg az, hogy sokkal később kell átválts kardra, hogy életben marad, tehát sokkal hosszabb ideig operálhatsz fegyverekkel. És azért azt figyeljétek meg, nagyon durva, hogy amit az Amprex le tud művelni a Sarinnal egybevetve, egyszerűen nagyon gusztustalan. Na, szóval abból a szempontból sokkal később elég, ha ráváltasz fegyverek, sőt, az is megeshet, hogy nem is annyira kell kardra váltsál, hogy őszinte legyek, főleg, hogyha van körülötted egy csapat, szóval egy nagyobb damage-et ki tudsz osztani, és a képességeidet kényelmesen és folyamatosan tudod használni, ugye, mert hogyha kard van a kezedben, akkor nem feltétlenül jót
időd arra, hogy képességet ellőj, mert hogy fókuszálnod kell arra, hogy lifestrike-kal visszatörzs magad, ne halljál meg, stb. Tehát a karddal voltam úgy vettem észre, hogy max a kettes képességet tudtam elnyomogatni, aztán itt egy exumus kilövelte a tüzet, akkor eleste, akkor fel kellett állni, addig lőttek, és a sokkal macerább volt, de amíg a fegyverrel operáltam, amíg a karrierem életben volt, és fegyverrel tudtam operálni, kényelmesen ki tudtam rajuk osztani az egyes képességet, lelőttem, az leszette az armot, ráraktam a szarinnak a buffját, a hármas képességet, ugye, és így tudtam operálni, és nagyon-nagyon durván hatékony volt, azért egy adott ponton jó jött volna, ugye egy kis crowd control, de ha nem volt, akkor nem volt, ez van, és hogy őszinte legyek, egy nagyon eltalált build tudott lenni ezzel az umbrával. Szóval ezen okok miatt, amit itt felsoroltam, azt mondanám, hogy megéri, viszont nem, tehát az van, hogy nem lehetetlen megcsinálni ugyanezt a hagyományos szarin bildekkel, amire beteszed a kettes képességére az augment modot, így egyáltalán nem leheted ugyanezt megcsinálni, talán csak annyi, hogy ez az idő eltolódik, amíg operálhatsz fegyverekkel, vagy megeshet, hogy nagyon ügyes, vagy akkor nem, elő se kell vedd a kardot, mert alapvetően a kettes képesség elég gyorsan tölti vissza azt a bizonyos életet, de eljön az a pillanat, amikor már az enemik akkorát sebeznek, hogy nem akaródzik túlélni még a szarén sem. Nos, srácok, nem húzom tovább az agyatokat, íme itt van a build. Hogy is mondjam, mostanra talán mondhatom azt, hogy ez standard umbral modolás, hogy őszinte legyek. Valahogy bejöttek az umbral modok, és az, aki ráveszi magát, hogy umbral warframe-eket csináljon, azt kell mondjam, hogy gondolkodás nélkül teheti meg. Szóval nem kell túl agyalni azon, hogy hogyan kell umbrákkal modolni. Belerakod mind a három umbra modot, aztán belerakod a power driftet, belerakod az augur secretet, már is 200% erőnél vagy, ugye blindre is kimarad, tök mindegy, több effektivitásod van, több időd van, mindenet több. És ez az jó talán az umbra modolásban, hogy nagyon leegyszerűsíti a modolást, standardé teszi konkrétan. Egy-két módosítás itt vagy ott, tehát valakinek kell egy, mit tudom én, rage, valakinek nem kell rage, blablabla, most mondtam valamit, de, és ugye a 200%-os erő, az erő a Power Drift, Algo Secrets-el és a Umbral Intensify-el, ami kijön, az bőven elég sok is egy-két Warframe esetében, és nincs problémád vele, le van tudva, elmehetsz, játszhatsz, extra élet, extra armor, extra minden. Azt kell, hogy mondjam, hogy wow. Tehát így ebből szempontból nem rossz. Kíváncsi vagyok az emberrel, mit fog művelni, mennyire fogja megnövelni a halhatatlanságát neki, mert hát azért az ember elég eselék, de meglátjuk, lehet, hogy ki lehet hozni belőle valami érdekeset, értelmeset, valamit Survivor felé hajlót, ami megfelelően erős lesz ahhoz, hogy hosszabb távokra is el lehessen vinni. Az valószínűleg az lesz a következő projekt. Vasárnap már tuti, hogy fogok livestreamelni, úgyhogy várlak titeket szeretettel, Valkyr lesz benne, Rhino lesz benne, valószínűleg ezeket fogjuk teszteni. A Rhino-ra nagyon kíváncsi vagyok, egy érdekes bildet hoztam létre, és egy bizonyos körülményre, nem fogom elárulni, egy bizonyos körülményre fogom tesztelni, hogy meglátjuk, hogy úgy, hogy fog működni, és hogy egyáltalán megéri-e azt használni, egyáltalán megéri-e umbrázni a Rhino-t, mert a Rhino az egy olyan kétes karakter, elég OP önmagába is, és sokfajta modolás lehet rá csinálni, ami erőssé tesz, és az umbra az csak így egy ilyen extra, tehát azt akarom kideríteni, hogy az az extra, amit az umbra nyújt majd a Rhino-nak, megéri-e. Az eddigi Warframe-ek közül azt kell mondjam, hogy ami a legjobban megérte, az az Oberon és a Sarin volt, a Valkyrt még magam sem próbáltam, de biztos, hogy egy geci OP, szóval ez az. Eddig a Sarin és az Oberon nagyon megérte, a Nidus ugye, hát az OP volt már az elejétől fogva, azt csak azért csináltam, mert hogy miért ne,
De, ja, várlak titeket szeretettel vasárnap, valószínűleg olyan magyar idő szerint 4-5 felé kezdünk, majd még eldöntöm, de mindenképp értesítelek róla. Addig is, hát élvezzétek a további szarin, röhelyes Survivor szólóval egyszerűen, tehát fantasztikus ez a karakter, nagyon-nagyon erős, és az umbra modokat egy kis extrát kap, és az nem rossz a maximalistáknak, azt kell, hogy mondjam. Nos, ettől függetlenül srácok, tehát a régi buildek, tehát nem mindig az kitörint az Umbra őrület, mert itt a videósoknak a 98% a YouTube-on Umbral Warframe-eket csinál, mert attól függetlenül, hogy valaki Umbral Warframe-et csinál, attól függetlenül a régiek tökéletesek, sőt. Nos, srácok, köszönöm a figyelmet, élvezzétek a további videót, szevasztok! Life support on the way. That should keep you going for a while. We will all share in this bounty. Hold out as long as you can. Life support capsule is now available. For life support. Venom, extraction is ready. Life support has been replenished. I've delivered another life support capsule. You are running out of time. Consider extraction. Life support activated. That should keep you going for a while. Tenno, prepare for life support.
Additional life support has arrived. Life support has been replenished. Life support incoming. Delivered another life support capsule. The longer you fight, the more successful we will be. Tenno, extraction is ready. Life support activated. Life support on the way. You are running out of time. Consider extraction. Additional life support has arrived. Life support activated. Critical life support. Extraction is your best option. That should keep you going for a while. Get ready for a capsule. Another support capsule is now available. Tenno, extraction is ready. Life support has been replenished.
You are running out of time. Consider extraction.